Sziasztok! Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok a következő 2 napra. Onnantól kezdve, vagy rád talál a videó, vagy te megtalálod a videót. Szóval a következő 48 órára 1-es csoport és 2-es csoport. Mit mutatnak a lapok? Lássunk is neki. Akik az 1-es csoportot választották, számukra mit mondanak? Mit mondanak számukra a lapok? Vajon mi történik a következő 2 napban? Akik ezt a csoportot választották. És nagyon-nagyon szép lapok jöttek ki. Tulajdonképpen, mert a botok 3-asával az erénylapja, a nagy arkánumok közül a császárnő a 3-as nagy arkánum, aztán a botok hercege, a botok lovagja, és a 2-es nagy arkánum a főpapnő. Lehetséges, hogy itt elég sok botlap van, elég sok tűz és szenvedély, úgyhogy lehetséges, hogy kapcsolat inkább érintett ebben a kirakásban, mint mondjuk más életterület, mert itt úgy tűnik nekem, hogy ezek a botlapok megmozdítják. Lehet, hogy eddig egy ilyen állóvízben voltál, egy ilyen sehova nem indult semmi, vagy legalábbis nem volt érzékelhető változás az életedben. Viszont a botok 3-asával azt mutatják, hogy itt azért te türelmesen vártál és dolgoztál a háttérben valamin, mert mégiscsak lett belőle egy fejlődés az uralkodónővel, a császárnővel, egy fejlődés, ami vagy most indult el, vagy most fog elindulni. Talán most fog elindulni ezzel a sok botok energiával, ezzel a sok lendület energiával, amit itt a botok hercege és a botok lovagja ad. De az is lehetséges más esetekben, hogy lesz olyan közöttetek, akiknek 2 ajánlat, 2 lehetőség is érkezik az életébe a következő 2 napban, vagy legalábbis nagyjából. Egy fiatalabb és egy tüzesebb. Mind a 2 tüzes tulajdonképpen, de az egyik az egy kicsit éretlenebb, megfontolatlanabb ajánlat, a másik az viszont nagyobb tüzet, szenvedélyt tartogat. Hogy melyik lesz a jó, az mindenkinél más lehet. Minden esetre itt a főpapnővel a végén azt mondják a lapok, hogy megvan benned a kellő bölcsesség ahhoz, hogy el tud dönteni, hogy a botok hercege, bár lehet, hogy fiatalabb, lehet, hogy első ránézésre nem mutat annyi potenciált, mint amennyit a botok lovagja, és mégis ő lehet a nyerő, mégis ő lehet az, aki számodra a jobb ajánlatot adja, vagy a neked jobban megfelelőt, míg a botok lovagja jön a maga lendületével, és akár ilyen lehengerlő is lehet, és benned meg megvan a bölcsesség, hogy ezt átlásd, és tudd, hogy ez a lehengerlés az nem azt jelenti feltétlenül, hogy a számodra az a valóban legjobb megoldás, számodra valóban az a legjobb lehetőség, amit kaphattál. Ez a 2 nagy arkánum, a császárnő és a főpapnő, ők a női minőségből a legbölcsebb, a legokosabb. Az egyik a fizikai világban, a másik a szellemi területen.
Tehát azt mutatják, hogy itt azért, akik ezt a csoportot választották, közületek sokan már dolgoztatok jó sokat magatokon, legalábbis annyit biztosan, hogy bizonyos témákban kellő rálátással, bölcsességgel, tudással rendelkeztek ahhoz, hogy egy ilyen döntési helyzetben, hogy Botok hercege vagy Botok lovagját választ, el tud dönteni, hogy mi a jó. Ugyanakkor lehetséges az is, hogy itt a császárnő és a főpapnő azt jelenti, hogy ők időnként viaskodnak benned. Tehát időnként felülkerekedik egyik a másikon benned, hogy most vagy pedig összetűzésbe kerül benned a szellemi lényed, aki a lelki kapcsolataiddal van összefüggésben, és a császárnő, aki pedig az anyagi világodat uralja, és lehet, hogy itt a Botok hercege és a Botok lovagja ezt a fajta összecsapást szemlélteti. A Botok hármasával viszont az erénylapjával azt mutatják, hogy eddig te mindig sikeresen megvívtad ezt az összecsapást, ezt az összeütközést, és még akkor is, hogyha mondjuk ez nem is egyenlőeknek a csatája, hiszen egy herceg és egy Botok lovagja azok nem egy fajsúlyú szereplők, mégis volt benned kellő bölcsesség. Ugyanakkor azt is jelenti, hogy nem biztos, hogy érdemes ezzel megelégedni, mármint az, hogy az anyagi világban mondjuk a császárnői minőséget elérted, és ott van a főpapnői minőséged is, és ezek még így egymással küzdenek. Sokkal inkább az lenne a cél, hogy ezek egymással harmóniába kerüljenek, és egymással ki tudjanak békülni. Ehhez lehetséges, hogy még valami olyanra van szükség, amit most ez a kettő botlap, itt a Botok hercege és a Botok lovagja, az most a felszínre hoz benned. Úgyhogy tulajdonképpen ez kétsíkú, vagy két síkon tudom elmondani ennek a kártyának az értelmét, tehát az, amikor az anyagi világunkban, mint ahogy itt egyébként is mutatja, tehát van az anyagi világról a császárnő, a szellemi és lelki világról a főpapnő, ugyanígy ennek az értelmezése, a lapok értelmezése is a két világról szól, tehát az anyagi világban az, amikor van egy kapcsolódás, és az nem biztos, hogy párkapcsolat, az a lényeg, hogy kapcsolódás, ahol lehetőség van arra, hogy tovább lehet fejleszteni, növelni ezt a bőséget, amit a császárnő képes, tehát ő a gyarapodásnak a alapja is, mert itt most beindulnak az energiák, ezekkel a Botok energiákkal, és el lehet vinni azt a kapcsolatot egy magasabb szintre, egy nem csak például, ha eddig csak testi kapcsolat volt, vagy ilyen barátság extrákkal, akkor lehetőség van azt elmélyíteni. Illetve a másik szint az, amikor pusztán az emberi lényünknek a átalakulásáról van szó, vagy annak a fejlesztéséről van szó, hogy kínálkoznak olyan lehetőségek, amelyek csak úgy betoppannak váratlanul a mindennapjainkba, a gondolatainkba, az életünkbe, azért, hogy az anyagi és a szellemi, a lelki harmóniánkat össze tudjuk egyeztetni, és egy nagyon szép valamit hozzunk ki belőle. Tehát egy olyan szép, harmonikus, egyszer az anyagi lényünk, és másszor pedig a lelki lényünknek a
a harmóniáját tudjuk belőle megalkotni. Szóval én most ezt így érzem, hogy ez ilyen két síkon van. Van, akinek ez fog szólni, van, akinek az fog szólni, ki melyik területen, vagy melyik szinten végzi éppen a feladatát, vagy az életének a dolgait, az lesz rá az igaz. Minden esetre köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol. Köszönöm, ha megírod a véleményedet. És ha bármiben segíthetek, akkor keres, kérlek szépen. Köszönöm. Sziasztok! Jó, akkor megnézzük a másik csoportnak, mit mondanak a lapok. A második csoportot választók számára mi érkezik. Mi az, amit ők jó, ha tudnak a következő 2 napban. Mi a 2-es csoportot választóknak mi érkezik a következő 2 napban, lássuk, sziasztok! Ti is, akik most csatlakoztok. Kijött az érmék 2-es, a kelyhek 4-es, a végítélet középen, botok 7-es és az érmék 8-as. Olyan, mintha egy ilyen nagyon dilemmás időszak után, egy nagyon dilemmás, bizonytalankodó időszakot követően, amikor tulajdonképpen minden lehetőséget szinte elutasítottatok, vagy legalábbis ha nem is mindet, de nagyon megválogattátok, hogy melyiket fogadjátok el. Most egy olyan időszakhoz értek, amikor ezt a döntést, ezt kiveszik a kezetekből. A végítélet lapjával azt jelenti számomra, hogy itt most nem ti mondjátok meg, hogy mit akartok beengedni az életetekbe, hanem itt van a sors ajánlata, és ha tetszik, ha nem, be kell fogadni. És a ha tetszik, ha nemnek a lapja a botok 7-es, tehát, hogy védekezhetsz, de a sorssal szemben esélyed sincsen. Jobban jársz, ha belesimulsz, és elkezdesz azzal dolgozni, amit ő felkínál itt. Lehetséges, hogy pontosan ezért avatkozik be a sors, mert túl sok mindent utasítottál el, túl sok mindennel voltál úgy, hogy ez sem jó, meg ez sem jó, tehát hogy túl sok kifogást találtál, hogy miért nem jó, és vagy túl sokáig húztad az időt. És akkor azt mondja most az élet, az égiek, az univerzum, ki miben hisz, hogy akkor most én mondom meg, hogy akkor ez van és kész. Sok esetben úgy tapasztaltam, hogy amikor az ember nem tudja eldönteni, hogy mit csináljon, vagy igazából nem is veszi észre, hogy neki döntenie kellene, mert sajnos velem is előfordult, hogy észre sem vettem, hogy én döntési helyzetben vagyok. A mindennapi életnek a problémái elvitték a figyelmemet, és nem tudtam ilyen mélyen bele látni a dolgokba. Akkor egy idő után azt mondta a sors, hogy akkor jól van, tehát nem csináltad, amit kellett volna, akkor majd most csinálod, és akkor ilyenkor jön a torony élménye az embernek, amikor kihúzzák a lába alól a talajt, minden összedől körülötte. Ez a finomabbik verzió, amikor még nem dől össze, tehát amikor még van lehetőséget tiltakozni, de a tanács itt van, hogy inkább ne tedd, inkább állj bele, ha rájössz. És akkor ezt úgy tudod meg leginkább, hogy mi az, amiben bele kellene állni, hogy amivel szemben a legnagyobb ellenérzésed van.
befelé kell ilyenkor figyelni, és meghallani, vagy észrevenni azt, hogy mi az, amit nem akarsz csinálni, nagyon nem akarsz neki kezdeni. Már lehet, hogy jó ideje tudod, hogy kellene, már lehet, hogy jó ideje ott tartasz, hogy ez így nem jó, tudod, hogy nem jó, és most azt mondja a sors, hogy még egy utolsó lehetőséget kapsz, hogy te magadtól állj bele, vagy kihúzom a lábad alól a szőnyeget teljesen, és akkor következik a torony momentum. Itt még nem azt látjuk, hanem egyel előtte lévő állapotot, amikor még lehetőség van. És akivel már történtek rossz dolgok az életében, az pontosan tudja, hogy azok milyen hirtelenül tudnak lecsapni, milyen váratlanul tudják érni az embert, és akkor olyankor csak fogjuk a fejünket, hogy ezt hogyan történt, meg hogy milyen igazságtalan az élet, pedig biztos, hogy mindegyiket megelőzte egy ilyen állapot, egy ilyen periódus, amikor hát szólt az élet, hogy hello, más dolgod van, máshol, máshogyan, csináld már másképp, és akkor ezt így figyelmen kívül hagyjuk. Úgyhogy most akkor én, akik ezt a csoportot választották, számukra akkor azt mondom el, hogy ez egy olyan figyelmeztetés, és akkor célszerű megvizsgálni az életednek minden területét, minden kis dolgot, amiben magadban, hogy mi ellen védekezel már így egy ideje, és felhagyni vele végre, hogy ne következzen be az a torony élmény. Illetve amivel én kezdenék, az biztos, hogy az lenne, ha én ezt így ebbe elkezdem, hát el is szoktam amúgy is kezdeni, akkor az, hogy figyelem azt, hogy milyen testi tünetek vannak. Tehát például a gyakori fejfájások. Vannak újabban gyakran fejfájások, amik korábban nem voltak. Elkezdett fájni mondjuk a kezem, a könyököm, a térdem, a csípőm, a lábam, bárhol, bármi. Ezek az első ilyen kis figyelmeztetések, amelyek még ebben a stádiumban vannak, illetve lehetnek nagyobb figyelmeztetések, amikor már komolyabb bajok vannak, vagy az is egyfajta figyelmeztetés, amikor állandóan az ember megnáthásodik, állandóan valamiért köhög, állandóan trüsszög, vagy az is, hogyha allergiás lesz hirtelen, ami korábban nem volt. Ezek mind ilyen figyelmeztető jelek, ami arra utal, hogy valamivel kellene foglalkozni, és nem akarunk. És ezt azért mondom megint, mert ez a tapasztalatom, hogy ez így történik, és nem akarunk róla tudomást venni, viszont ezek még tényleg a nagyon kellemetlen megelőző időszaknak a dolgai, és ilyenekből lehet kiindulni, és akkor ezeket így visszafejtve megállapítani, hogy mi az, amivel nem akarunk foglalkozni. De ezekről egyébként lehet, majd tudunk bővebben is beszélni, ha keresel, hogy ez melyik mire utalhat. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltál, és megnézted, és köszönöm, ha megírod a véleményedet, ha lájkolsz, ha még nem vagy feliratkozva, akkor feliratkozol, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!